044-es stílünk felújításának a kellős közepébe, amit ugye a kertmotor támogatott meg BMP Vigorszett hengerszettel, stb. Röntgenszámokkal mindenféle jóval. Na most az történt, hogy én már erről leforgattam egy három részt. Ugye már egy csomó-csomó alkatrész kicserélődött, a szimmeringtől elkezdve a rúgón hengeren át a lentkerékig. Viszont az történt, hogy a kamerám az kicsit megmakacsolta magát, illetve a telefonom egész pontosan, és abban is a memóriakártya. Úgyhogy az a három rész az a kutyák vacsorája lett sajnos. Olvashatatlan, menthetetlen. Vettem egy másikat, ez most teljesen új. Hát innentől, sajnos már csak innentől folytatjuk a dolgot. De a lényeg, hogy ugye lekerült róla az eredeti henger, és ahogy a beharangozóban is említettem, ugye azért, mint most kiderült, azért volt egy kicsi olyan erőtlen egyébként, mert hogy ebbe hát nem annyira gatya, de van már benne egy kis vonalkód, egyetlen egy csík, ami ugye ezeknek azért nem annyira tesz jót, illetve egy utángyártott dugó volt benne, ami szinte újszerű, tehát így néz ki. Ugye próbáltak, tehát valaki már foglalkozott ezzel, próbáltak valami erőt még kicsikarni belőle, hát ilyen 80%-os a történet kb. Ezzel a szettel, úgyhogy ez így haigálós, tehát még beépíthető, de így korrekt a megint keret a gép, ahogy van. Ugye felkerült a Big Bore hengerszettünk, van a túl lentkerék, szimmering, stb. Vákumcső, benzincső, illetve egy olajszűrő került már bele a földtalagba. Meg ugye értelemszerűen az összesféle fajta tömítések, kipufogó és hengertap tömítések. Most elérkeztünk arra a pontra, hogy akkor innen folytatjuk a történetet, mert szétszedni már nem igazán van kedvem. De a lényeg, hogy ugye látjátok, hogy nem van, tehát bekerültek a dolgok. Na most. Gondoltam, hogy ezzel kísérő impozánsra lehet tenni a történetet. Viszont itt már ugye látszik is, hogy alapvetően 5-ös vagy 6-os az már fel lett fúrva 8-asra, tehát itt már megerősítették ezt a menetet. Na most ennek függvényével nyilván a röntgenszámasz is átalakításra került, tehát ezt én jó előre kifúrtam az alsójukat már ugye 8-asra. Úgyhogy innen megyünk tovább a történettel, tehát azért látszik, hogy ez egy impozánsabb darab, mint az eredeti, sőt, valahol azért látszik a kettő közt a különbség. És amúgy csak ugye ezeken csak a blokk oldalon van, tehát a kertmotor ugye küldött ebből kettő darabot, úgyhogy föl fog kerülni a lánc oldali deknire is egy darab röntámasz, ami szintén sokkal impozánsabbá és használhatóbbá. Tehát valaki szereti, valaki nem, tehát valaki esküszik rá, hogy jó, ha van, valaki meg nem. Én annyira nem vagyok gyakorlati felhasználó, tehát nem vagyok egy tipikus erdőjáró típus, mindemet, hogy voltam már párszor, de annyira sok nagy tapasztalatom nincs ebből, hogy melyik a jobb. Mert hát nyilván ez ugyanúgy olyan gondolom, mint a stíl meg a hús lenne, hogy kinek ez, kinek az. Csavarunk is hozzá, lehet nyugodtan válogatni, kinek mi, hogy merre. Ja, és ugye fontos megjegyezni, csak egy gyorsan belesuttyantottam, de ugye a kertmotor által így kerül kiszállításra, hogy már gyárilag, nem tudom mennyire látszik, már gyárilag rajta van a menetrögzítő. Egy kék színű, én pontosan ugyanilyen használok egyébként. Sem bízták a véletlenre.
nem? Hogy talán ez a csavarja, igen. Ezt kéne ide behorgászni a helyére. Ez jó szolgáltat tesz egy ilyen az előző két hiányzó részben is említett mágnes, ugye ezzel kormányoztam a helyére a henger talpcsavarokat. Kicsit játékos a történet egyébként, de lehet, hogy célra vezetőbb lesz egy villáskulcs, ez minden oldalba. Tehát ebben az esetben annyira nem is jó ez a mágnes. Vagy akár egy kis csőrös fogó. Ez mindenre jó, mindenre is jó. Illetve 8-as egész pontosan, a másik fele 10-es. Oké. Nehézkes hozzáférni. Így azért mindjárt egy nem kicsivel pofásabb a történet. Nos, azt mondja, hogy tulajdonképpen folytathatnánk akár egy darab kuprunggal, ha már abból is küldött a kertmotor vadonatúja. Illetve kuplunk haranggal egész fontosan. A kuplungunk az pedig valahol van. Megvan. Megkeressétek tovább. Illetve van alá egy top lemezkénk is. Ami elvileg így is van, ott látszik is. Ez mindig a top felirattal kerül kifelé. Valami oknál fogva, valami csoda folytán nem lenne a top felirat, akkor még a púposabb felek kerül kifele, a mélyebb része, ami védi az olajcsigát, illetve arra ráül, az kerül befelé. Hát szokták úgy is csinálni egyébként, hogy kitámasztják a dugót, és akkor úgy húzzák rá. Én ezt általában légkulcssal szoktam megtenni. De ugye ennek előfeltétele az, hogy ugyanazt szabad kitámasztani a rovattyút, illetve a gyertyát is ki kell beleszedni. Nem szeretnél ide elmenni. Szépen felkerült a
a kuplungunk. Ez a régi. Új kuplungtűgörgő, egy cserélhető csillagkerék betét, illetve egy kuplung harange. Most minden esetben zsírozzuk. Ennyi. Nem csak az újat kell zsírozni, hanem időszakonként. Ki a ugyas küszik rá, de szerintem olyan egy hetente nem árt lepörgetni, lepattintani róla. Főleg a sílnél akar, ami egyszerű leszedni a kuplunk harangot és megzsírozni, ha sokkal hosszabb életű lesz a dolog. Néni. Egy cserélhető csillagkerék betét. Ha rá tudom horgászni valahogy. Tökéletes. És volt egy kis alátékem, illetve egy zégernek kéne valahol még lennie. Meg is van. Tökéletes. Egyből. Hát egy kicsit még is van holtjáték, de ennyi kell. No. Túrjuk tovább az alkatrészeket. Egy darab takaró műanyag. Itt a másik. Nézni. Mert annyira töltöttem, amennyire kell. Egy kicsit lemerítettem a levegző két részbe, amíg szétbontottam. Ja, azt tudni kell, hogy általában ugye nálam mindig úgy indult eddig a történet, hogy már egy szétbontott gépet kezdtem összepakolni. Most gondoltam, hogy nehézet, és szétszedtem, tehát az első részben konkrétan a bontás volt, de most ezt így képzeljétek hozzá, hogy szétbontódott. Ugye a memókártya miatt. Nagyon jó. Egy darab olajterelő lemez. És hát még fel tudunk repattintani, illetve mielőtt felpattintanánk a berántót, azelőtt lehúzzuk a lentkereket. Ehhez már mondjuk ajánlatos egy zsinót egyébként befűzni, bevezetni a hengerbe. Meg
megnézni, ellenőrizni, ilyenkor már mikor fenn vannak kipufogó, akkor nem igen látunk bele, hogy ne csípje bele, de hogyha így szépen koppan, akkor nem csípi be. Ezt azért érdemesebb kicsit fickósabban lehúzni, hogy kisebbiek folyamán ebből gond legyen. Így mi? Lehúzódott a rendkerekünk. Fölkerülhet a berántó. És szép hangja van. Mitől is lenne csúnya egy új hengerszettel, igaz? Na, kimondhatatlan csavarhúzóval kimondható doboz. Szokásos. Beton biztos darab. Azt mondja, hogy tulajdonképpen szinte a burkolatokon kívül majdnem minden összeállt. Még a burkolat rákerül. Ha ő is úgy akarja. Igaz? Színű, ez lesz a csavarja, amit ide sikeresen bele csavarja. Hát hogy? Mi? És hátulra nem volt, azt pótolni kell. Már nem emlékszem, hogy mi volt pontosan, de biztos, hogy nem. Ez lehet, hogy itt sem volt. Csavar talán nem. Esetleg ez. Na jó, ide keresünk egy csavart. A lényeg az, hogy van egy vadonatúj gyertyánk, szintén a kert motortól, ami bekerül.
következő momentum az majd a karbi lesz. Úgyhogy egyelőre ennyi. Szevasztok! Nézzük, az útvalangos tisztító. Úgyhogy ezt is összedobálhatjuk a karbit. Ezeket a csavarokat, az állító csavarokat célszerű úgy beállítani, hogy ha már így hozzányúlunk, vagy egy füsttel, hogy én legalábbis úgy szoktam, hogy törékbe tekerjük finoman, és egyetlen egy fordulatot kifelé mindegyikből. Ugye ez egy ilyen átlagosan használható, szinte majdnem minden egyes karbihoz, persze van egy pár, amely kivételt képez, de nagyjából mindegyik, hogy egy-egy ilyen kell, hogy induljon. Egyben a brugó. Fokozottan érdemes vigyázni. Ha ez elpattan, akkor színű, hogy meg fogjuk találni. Szerintem nekem is elrészik itt már jó pár. És elég macerás hozzájutni adott esetben. Főleg ilyenkor, mikor bekerült a tűszeletünk, a tűszelet emeltjünk és a rugó. Ezt hivatott lefogatni egy nagyon pici kis csavar. Típusnál ez egy zamokarbi, ennél általában az a nyelvnek a helyes, az emeltyűnek a helyes beállítása, hogyha csavar, húzót vagy bármilyen egyenes tárgyat így elhúzunk felette, akkor éppen érintőlegesen, tehát se nem akad bele, se pedig nem nyomja le az emeltyűt. Vissza a szűrőnk. Én nyilván ezt is megultrahangoztam. Ehhez a legjobb választás egy gömbölyű kis imbuszkulcs, amivel szépen tudjuk pattintani. Nézni. Fel is membránozhatjuk. Ugye mivel egy zama karburátor, ezért értelemszerűen egy zama javítószett kerül bele, méghozzá egy RB36-os. Szintén a kert motor által küldött javítószett. Viszont ebbe van szűrő, emeltyű, meg mindenféle jó. Na ezt a félre is rakjuk arra az esetre, ha már mondom ment és működött, de mégis valami kehélye volna, akkor ezt mondjuk pont nem szeretem, tehát ez szerintem célra vezetőbb lesz.
ebben a formában. Kerül be építésre. Ezzel a felállással már nézhetünk egy nyomástesztet. Hát egy hangyányit szárazon esik egyébként, de ugyanez majd benzinnel azért mást fog mutatni. Ha mégsem, akkor arra az esetre ott lesz a vadonatúj felújító készlet. Vár nem mindig minden esetben jó az sem egyébként, hogyha ki van cserélve a vadonatújra, mert általában az a tapasztalat legalábbis nekem, hogy az esetek 50-60, sőt majdnem 70%-ában, ha a tűzszelepet cserélünk, akkor az új ugye nem pontosan ugyanoda zár, mint a régi, és akkor ugyanaz a jelenség van egyébként, hogy ugyanígy esik a nyomás. Persze egész addig a pontig, amíg össze nem kopik, csak hát addig kellemetlen a dolog. Maradj ott a helyeden szerintem. Csavarok. Veszünk meg. És lefixáljuk. Éni. Elméletileg készen van a karbin, tehát lehetne is fel a helyére. Keresek. Ez a monitoroknak a külső lemezkéje, ami megakadályozza, hogy szétterüljön, ezáltal szétnyomja a karbi és falsot szívja. Ugyanez a kis betét való belőle is. Pontosan ugyanezen ok miatt. Oké. Ilyen új csöveknek egy kicsit még szokniuk kell a helyüket, eddig passzántosan megy el, de szépen rámegy.
dolgokat visszatereljük a helyes mederbe, a helyükre. Ennyi. Egy darab porvédő és karburátor állító vezeti gumó. Ez fontos, hogy itt van, hogy ne szívjon be különböző mindenféle fajta retkeket fűrészportvágás közben. Ugye a stileknek amúgy sem olyan túl jó a légszűrése. Egy darab légszűrőnk, már ha jól rakom, de nem, de így igen. Így már lesz, mi megfogja a légszűrőt, azt nem hagyom ki. Oké, most már valóban jött a légszűrőnk. A légszűrő fedél. Jó. Én már mindjárt impozásom azért a történet. Illetve van még nekünk egy láncdeknünk, amire szintén fel kell, hogy kerüljön egy röngtámasz kis csavarjaival. Nyilván el kell távolítani. Nem is olyan egyszerű. Elég jó a fog. Van nagyon jó a kinyitásom, de nem sok időm van, úgyhogy igyekszem minél gyorsabban csinálni, amit csinálok. Na, szóval ez így elég impozánsra sikeredett. Négy. Ugyan, ide még a kettő közé lehet rendelni egy láncfogót, de ugye ez bent van ennek itt eredendően. De még az sem kizárt, hogy majd a későbbiekben kap egy olyat is, ugye 660-661-es igen szokott olyasmi lenni, illetve maga a röntámasz is akkora.
impozáns darab. Most már. Ezzel a külcsínnyel, illetve a belbecsel, a DMP hengerszettel főleg. Na de. Ami a bearangozóba ugye szóba került. Egy kicsit megamerikánsítjuk ezt a dolgot. Ez pedig egy amerikai döntőkormány, ami mind a mellett, hogy baromi jól néz ki rajta, az mellett ugye funkcionálisan is, bárki ezt megint csak megoszlott ugye a véleménye, valaki megrögzött régi öreg darab, és azt mondja, hogy neki felesleges és nem is jó, mert próbálta, használta, stb. Szerintem nem rossz, tehát azért haladni kell ezzel a dologgal, mindenféleképpen. Ugye tehát motortól meg lehet már rendelni bőven. Van a 660-ra, a 440-re, sőt talán még lehet, hogy 064-re is. Már nem esküdjük meg, de aki felmegy a honlapra, az bátran tudja megnézni. Hajtottam a csavarokat. Hényi. Van még az aljához is kettő. Fék az bekattar, mint haj. Lehet, hogy ezt nem kellett volna találni, de húzni. Na. Szokja a helyét akkor már. Mindjárt ebben lefölpakolható. Így. Nos.
Szóval ez azért... Ja, és volt valamelyik típusnál, nem tudom én után gyártottba. Vagy talán még az eredeti van, nem hiszem, de után gyártottba. Nem lehetett behúzni a féket, tehát nem működött. Itt tökéletesen végzi a dolgát. Ez egy olyan kis kényelmi funkció, ugye, ami a sima hagyományossal ellentétben ugye olyan fogást biztosít mindenféle fajta irányba, hogy gyakorlatilag bármilyen szöget ki tudunk vele kényelmesen használni, fogni és biztonságosan. Tehát nem mindegy, hogy ezt a szöget innen kell tartani, ugye kitartva, vagy pedig akár ugyanígy egy kézzel szinte mert tudjuk állítani a kívánt pozícióba. Egy sokkal kényelmesebb fogás biztosít ez. És mind a mellett baromi jól néz ki. Nos, akkor köszönöm szépen, szevasztok! Szevasztok! Na, most pedig összeállt a 0-44-ünk. Kertmotor támogatásával. Azért megfutottam vele egy törvényt, megtankoltam. Nyilván a kertmotor által forgalmazott oszint kettőt használom most már elég régóta, úgyhogy nagyon jó véleményem van erről a fajta olajról. Úgyhogy ezzel történt a üzemanyag keverése. Egyetén már indítottam, csak több egész jól indult egyébként, én egy kötődésem ebből fent, úgyhogy nem volt vele probléma. Elvileg most már még langyos, úgyhogy nézzük. Kompresszióhozva, ez még össze sincs kopva, de már most brutális a dolog. Majd egy lappal, lánccal egy bekötve fában megejtem, és akkor jön róla a videó. Szevasztok!